Hol is kezdjem? Ritka, amikor ilyet látok tőlem, hogy sírok, mert mindig azt mondtam, hogy egy erős ember vagyok. De vannak olyan időszakok, amik mindenkinek nehezek az életében. És elérkeztem, hogy egy ilyen időszakhoz, korszakhoz. Hiába próbálok erős maradni, nem megy. És kijön rajtam a fájdalom. Attól, hogy azt mondhatom, hogy erős vagyok, az nem azt jelenti, hogy az is vagyok. Az élet már engem is meggyötört, mint ahogy mindenkit. Nem is tudom, mit mondhatnék. Nem annyira szeretnék erről beszélni. Mert nehéz bármiről is beszélni. Olyan jó lenne, hogyha én élek még a szüleim, és elmondhatnám nekik, hogy mi bánt. És hogy miken megyek keresztül nap, mint nap. De sajnos ez már nincs. Mindig rossz ember látok bennem, pedig amúgy nem vagyok az. Mostanában összejött minden, és ezzel tudom levezetni az érzéseimet, hogyha sírok. Mert más nem nyugtat meg. Majd minden rendben lesz, igyekszem összeszedni magamat. Puszi.